Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személlyel, és mint ígértem, a végén majd egy meglepetés ajándékról beszélek nektek, úgyhogy most kezdjünk akkor hozzá, hogy mi a helyzet, mit tudhatunk meg a szeretett személyről, mi az, amit megtudhatunk róla, mi a helyzet vele, hogy van ő, hogy van ez a személy. Ezt kérdezzük most, hogy van ez a személy, mit tudhatunk meg. Úgy tűnik, hogy egy változásban van, méghozzá egyre inkább, most egyenlőre két variáció látszik, majd mindjárt rákérdezünk, hogy melyik az, ami dominánsabb. Egyik az, hogy vagy a benne lévő feszültség nő, különböző olyan események hatására, amelyek a környezetében, vagy egy kapcsolattal, vagy egy munkával összefüggésben, vagy pedig, tehát ez a feszültség ez viszont lehet pozitív és negatív irányú is, mert ugye a szerencsétlenség az bizonyos esetekben a szenvedélyt jelenti, a testi vágyat, az örömöket, testi örömöket, más esetekben pedig tényleg a problémákat, úgyhogy azért mondom, hogy a feszültség az nő benne, de akkor most megnézzük, hogy mit akarnak velünk itt tudatni a szerencsétlenséggel összefüggésben, milyen feszültségről van itt szó, mi az, ami ő benne most ilyen változásban van, átalakulásban van. És az utazásra is kérnék szépen. Itt továbbra sem teljesen mondhatnám át vagy B, tehát itt mind a két eset lehetséges még mindig. Ez egyeseknél az az igaz, hogy egy tőlük korban vagy érettségben idősebb vagy érettebb személlyel összefüggésben vannak benne olyan vágyak, amelyek nem csak testi vágyak, hanem nagyon mélyen megélt vágyak, tehát lélekben is megélt vágyak, illetve a hétköznapi, vagy a mindennapi örömökben is megnyilvánuló vágyak ezek. És a másik vetülete, ami lehetséges, hogy egy tőle idősebb nő, vagy egy rá nagy hatással lévő nő olyan szituációkat idéz elő, ami őt újra és újra bosszúságba, nem túl jó lelki állapotba sodorja. És akkor rákérdezünk még itt a házasságra, hogy erről mit tudhatunk meg, hogy most mit jelent ez itt, munkát, vagy párkapcsolatot leginkább. Itt azért kiderül, hogy itt a jelen esetben a testi vágyról van szó, méghozzá igen nagyon erős testi vágyról, olyan vágyakozásról, amire éppen gondoltak ti is. No, és akkor a szomorúságra is kérek, mert hogy nem úgy tűnik, hogy itt mindennapos találkozásról van szó, hanem sokkal inkább egy olyan kapcsolatról, vagy egy olyan valakivel való kapcsolatról, akivel kevés a találkozás, és ami őt szomorúsággal tölti el. Tehát a nézők nagy százalékánál az az igaz, hogy ez a szeretett személy nagy vágyakozással van valaki iránt, aki mind lelkileg, mind testileg, mind a hétköznapok megélése szintjén nagy örömöt jelent neki,
és igazából ez egyre inkább növekszik benne, ez a vágy, ez a sóvárgássá erősödő vágyakozás, miközben ugye nincsenek együtt, miközben nincs meg köztük a kapcsolat, vagy hát a gyakori kapcsolat, inkább így mondom. Jó, akkor megnézzük azt, hogy te lehetsz-e vajon ez a személy, akire gondol, vagy esetleg valaki mást. Úgyhogy mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, ennek a szeretett személynek, lássuk. Csodás. Tulajdonképpen gyönyörű gondolatai vannak. Úgy látszik, hogy veled kapcsolatban a tökéletes nő jut az eszébe, az jut az eszébe, hogy egy ilyen nő, aki számára a tökéletességet testesíti meg, azzal milyen érzések vannak benne, hogy azzal kapcsolatosan a házasság, egy tartós kapcsolat az milyen gyönyörű is lehet, illetve hogy milyen jó lehet vele együtt lenni, és talán vele nem a szomorúságot élné meg. Tehát a gondolatai abszolút újra és újra visszatérnek ide, hogy és rád kérdeztünk, hogy mit gondol veled kapcsolatosan, és azt mondják a lapok, hogy újra és újra az jut az eszébe, hogy te vagy maga a tökéletesség számára, és te vagy az a személy, aki benne ezeket a mély érzelmeket fel tudod korbácsolni, vagy idézni, vagy elő tudod belőle hozni, és akkor megkérdezzük, hogy az utazás itt mit jelent. És a szerelmes nő, a szeretett nő, az előbbi kérdésre nagyjából hasonló válaszok érkeztek, hasonló lapok, 2-3 leszámítva ugyanazok jönnek ki, tehát én úgy látom, hogy ő benne nagyon erős a vágyakozása felé, vagy te irányodba, az, hogy találkozzatok, az, hogy együtt legyetek, és ez újra és újra előjön benne az, hogy menni. Tehát így itt nagyon határozottan úgy gondolja, hogy a veled való találkozás lenne számára az a boldog pillanat, amit ő szeretne. És akkor itt még kérnék szépen most is a házasságra. És a szomorúságra is. Vannak benne félelmek, hogy ezt hogyan tudná ő lekommunikálni felét, hogyan tudná ezt elmondani neked, amit ő így veled kapcsolatban gondol, mert a múltban úgy tűnik, hogy azért nem kevés nehézség és akadály volt köztetek, viszont ő most jelenleg úgy gondolja, ha rád gondol, hogy talán a szerencse, a sors, az élet, az univerzum kiminek gondolja, akkor az most mellé áll és segíti őt. És én azt érzem ebből, hogy ő nagyon-nagyon azt gondolja veled kapcsolatban, hogy így veled kellene lennie, hogy nálad kellene lennie mindig. Jó, megnézzük akkor, hogy mit érez. Hát láttunk már itt sok mindent, de akkor milyen érzései vannak még ezen kívül, és milyen érzései van ennek a szeretett személynek a
a nézővel kapcsolatban. Milyen érzések vannak benned? A szeretett személynek a nézővel kapcsolatban milyen érzései vannak? Mit érez iránta? Hát bizony olyan érzésem van nekem most ebből, amit itt kiraktam, hogy az jött közbe, hogy a szerelmeteket leginkább az anyagiak hiányá, szerelmetek megvalósulását az anyagiak hiányával köti össze, hogy nincs elég anyagi biztonság, hogy azt ő úgy értékeli, hogy az nem elégséges, pedig lehetséges, hogy erről már beszéltetek, és lehetséges, hogy azt mondta, hogy ő megteremti azt az anyagi hátteret, amihez erre szükség van. Ugyanakkor pedig az is látszik az érzéseiben, hogy egyre inkább kezd ez mélyülni, ezek az érzések, egyre inkább kezdenek benne letisztulni, mármint úgy lélekszinten, tehát kezdi elfogadni talán azt, amit az előbb is láttunk, hogy te vagy számára a tökéletes, hogy az az érzés, ami benne van, azt csak te tudod neki megadni, csak te vagy az, aki erre képes, aki mellett ő ott szeretne lenni. És tulajdonképpen 3-szor kérdeztem most, 3 kérdést tettem eddig fel, és mind a 3 alkalommal kijött az utazás, ami pedig azt jelenti, hogy ő tényleg egy nagyon nagy változás, vagy folyamatos változást, inkább így mondom, változáson megy keresztül, mind az érzéseiben, mind a vágyaiban, és mind a lelki megéléseiben is azt mutatkozik, hogy ő benne ez így napról napra erősödik, változik. És akkor most rákérjek itt a kevés pénzre, és a pénzre is rákérek. Az, hogy nincs úgy érzi, hogy nincs meg az anyagi háttér, nincs meg az anyagi biztonság, az, amit ő biztonságos háttérnek tartana, ez ő teljesen kétségbeejti, teljesen megőrül tőle, hogy emiatt távol kell lennetek, vagy emiatt nem lehettek együtt, inkább így mondom, mert egyébként pedig a pénzügyi, hogyha meglennének, akkor úgy gondolja, vagy úgy érzi, hogy nagyon is kellemes, jó életetek lehetne. És most akkor itt még megkérdezek az utazásra, hogy arról mit tudhatunk meg az utazásnál, milyen plusz információt. Hát itt a szenvedélyek erősödésére utalnak megint a lapok, ugyanúgy, ahogy az előbb kijött, tehát, hogy mint ahogy mondtam, nem csak lelki szinten, nem csak érzelmileg, hanem a vágyak tekintetében is egyre inkább nőnek, és a lelkészre is kérek. Igen, és reménykedik. Tehát itt határozottan az látszik, hogy az ő mindennapjait ez határozza meg, hogy minden szinten erősödik benne az utánad való vágyakozás, mondom, már sóvárgássá fejlődött benne, tehát olyan mély az utánad való vágya. Jó, hát megnézzük akkor, hogy jön-e
jön-e feléd, mert ugye itt mutatják a lapok, hogy ő nagyon szeretne jönni, ő nagyon, tehát itt valami cselekvés történik. Ennyi az elmúlt időszakban legalábbis soha nem a cselekvésre utaló lapok jöttek ki. Most sokkal inkább azt mutatják a kártyák, hogy itt valami közeleg, már mint cselekvés szempontjából. Úgyhogy megnézzük, hogy mi közeleg, mire számíthatsz tőle, mire várhatsz a következő néhány napban, max. Egy hétben. Mi az, amire számíthatsz tőle? Ettől a szeretett személytől a néző mire számíthat a következő néhány napban, egy hétben? Mit fog tenni ez a szeretett személy a néző irányába? Mit fog tenni? Hát meglepő módon megint kijött az utazás, tehát itt azért valami fog történni, és olyan, mintha, mivel itt az én olvasatomban a két sors beavatkozó lap is megjelent, tehát olyan, mintha így támogatva lenne az élet által ez, amit ő tervez, vagy amit ő tenni fog, de minden esetre váratlan lesz, olyan, nem csak olyan szempontból, hogy nem gondolsz rá, hogy most esetleg jönni fog, vagy felhív, hanem olyat fog csinálni, amire magára tetre sem számítanál tőle. Például mondjuk szokott jönni, de úgy különösebben nem hoz ajándékot, és akkor egyszer csak beállít, és váratlanul, hogy vagy hív, hogy akkor jönne, és akkor hoz egy virágot, vagy bármilyen ajándékot. Tehát erre gondolok, hogy nem csak az, hogy felhív és jön, hanem az is, hogy még hoz is valamit, pedig egyébként nem szokott, vagy mond olyat valamit, amit egyébként nem szokott. Tehát ilyen nagyon-nagyon más jellegű lesz ez a találkozás, akikre ez most érvényes, mint ahogy eddig szokott, és akkor a halálra kérnék szépen. Hát ez egy nagyon új nyitány lesz. És ezt mutatják itt is a lapok, tehát a kiegészítő információ is, hogy ez egy új korszaknak az indítása, és amit mondtam, hogy egy teljesen más, mintha kicserélődne ez az ember, egy olyan más jellegű érkezés várható is. Itt az özvegyasszonyra is kérnék szépen. Hát elképzelhető, hogy van valaki az életében, egy valaki vagy valami, egy olyan személy vagy körülmény, ami akadályozó tényezőként ott van középen, és elképzelhető, hogy ez a személy, hogy pont ez az akadályozó tényező az, ami miatt te úgy nem számítasz tőle semmire, és ennek ellenére valami rendkívüli történik, mert hogy itt azért égi támogatást mutatnak a lapok, tehát hogy az valahogy deaktiválódik, tehát hogy nem lesz lényeges, hogy ő mit akar, mit csinál, tehát figyelmen kívül fogja hagyni. És lássuk még az utazásra, mi jön ki. Milyen plusz információt kapunk erre még az utazásra? Hát nagyon-nagyon ne hajtja a vére. Szerencsére is kérek még. Nagyon hajtaná a vére, az egyértelmű, meg nem csak a vére, hanem hogy ő jól akarja érezni magát, és ilyen értelemben érzékelem itt ezt a hajtaná a vérét, hogy ő végre élvezni akarja az életet, és nem a nehézséget. És most az jutott eszembe így, ahogy ezt a kirakást csinálom, hogy olyan jó ilyet csinálni, amikor nem arról kell beszélni, hogy ő mennyi mindenen aggódik, és hogy
hogy mennyi minden nehézséget él meg. Én nem tudom, lehet, hogy ez nem is az az energia, aki az elmúlt időszakban láttam, de ez egy teljesen boldogító, örömteli, hát én közben ilyen nagyon izgatott rezgéseket érzékelek, nagyon izgatott vagyok attól, ahogyan ezt így most így közvetítem nektek, ezeket az energiákat. Ez egy teljesen más energia, mint amit eddig, és ez sokkal örömtelibb vagy élvezetesebb nekem is átadni, mint azt, amikor azt látom, hogy úristen, mit működik ez az ember. De hát remélem, hogy nagyon sok útoknál ez így fog történni, és fog jönni, és fogja ezt a csodát nyújtani, amit itt most láthatunk. És én pedig nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy velem tartotok, és holnap lesz a csatornának az évfordulója, a születésnapja, mondjuk így, és akkor azt gondoltam ki ajándékgyanánt, hogy aki szeretné tudni, hogy ez a csoda, ez rá vonatkozik-e, vagy egyáltalán, hogy mit lehet az ő életéről tudni, annak most a következő egy hétben, a születésnap hetében féláron lehet ilyen olvasást igénybe venni, úgyhogy benne lesz a kuponkód, amivel például a honlapon igénybe vehetitek a kedvezményt, tehát jövő hét vasárnapig, illetve 31-éig, mert ugye az már hétfő lesz, de hát most ottan nem vackolunk, hanem 31-éig, akkor féláron lehet az egyéni kirakást igénybe venni, és még továbbra is érvényes a 30%-os kedvezmény a kurzusokra, mert ez a félár csak az egyéni kivetésre érvényes, és a kurzusokra, ahol pedig önismereti fejlesztést tudtok kérni, úgyhogy még akkor is, hogy ti már jártatok különböző tanfolyamokon, ott lehet, hogy pont az a lényegi rész maradt el, hogy nem beszéltétek át, és nem hoztátok ki magatokból, vagy vittétek végig magatokban azokat a felmerülő kérdéseket, és én ebben tudok segíteni, ha kéritek, és mondom, most 30% kedvezménnyel, az is itt lesz a leírásban, de hogyha csak úgy nézitek, és csak úgy megírjátok a véleményeteket, és mint ahogy megírtátok, hogy az új dekoráció is tetszik, úgy azt is köszönöm, igyekszem úgy válogatni, hogy látható is legyen, meg tetszen is. Szóval ezért mindegyért hálás vagyok mindenkinek. Köszönöm, hogy itt vagytok, és mindent köszönök nektek, úgyhogy én azt kívánom, hogy mindenkinek a lehető legjobban menjenek a dolgok, úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!